Polgármester úr az áprilisi képviselőtestület ülésen közel 20 napirendi pontot vitatott meg, a városvezetés jó néhány beszámoló is terítékre került, elsőként mindjárt a rendőrkapitányság éves beszámolója került szóba. Igen, a 2023. évi beszámolót tartotta meg a Törökszent Miklósi rendőrkapitányság vezetője. A beszámolón jelen volt a vármegyei rendőrfőkapitány úr is. Tulajdonképpen a jelenlegi statisztikai mutatók alapján kijelenthető, hogy a Törökszent Miklósi rendőrkapitányság vármegyei szinten az előkelő helyek egyikén van, és országos értékelésben is nagyon kimagaslóan jó munkát végeznek. A képviselőtestület nyilván nagyon sok olyan hozzászólás mellett, ami elsődlegesen egyébként a közlekedésbiztonságot, a közparkok éjszakai közbiztonságát, vagy mondjuk hangoskodással járó cselekedetét jelentette. Ezeket az észrevételeket elmondták a képviselők, de gyakorlatilag 12 igen szavazattal a képviselőtestület elfogadta a beszámolót. Ezután pedig milyen a polgárőrség beszámolója következett, hasonló végeredménnyel? Így van, Kolozsi elnök úr hosszasan beszámolta Törökszent Miklósi Polgárőr Egyesület munkájáról, kitért a gazdálkodásra, kitért az Egyesület tagságára. Két napirendi pont következett, amely a kommunális szolgáltató KFT-t érintette, mind a kettő pénzügyi. Igen, az egyik az eredménytartalék átcsoportosítására vonatkozott. Mielőtt a előző évi mérlegbeszámolót elfogadja a képviselőtestület, amennyiben van a KFT gazdálkodásában olyan tartalékeszköz, aminek a célzott felhasználását meg lehet jeleníteni, akkor ezt a tulajdonosnak ki kell mondani. Egy önkormányzati tulajdonú KFT esetében nyilván, hogy a képviselőtestületnek kell ezt a döntést meghozni. Az a szabad tartalék, amit átcsoportosítottunk, illetve meghatároztuk a felhasználás módját, az a piaszcsarnok tetőhíjazatának a felújítására lesz fordítandó. Ezt követően a KFT a késő tavasz, koronyár elején el tudja kezdeni a munkát. Újra tárgyalta a testület az ipai munkatervét, ezúttal elfogadásra került. Igen, az IKK igazgatója mielőtt a megismételt képviselőtestületi tárgyalásra előkészítette volna a 2024. évi munkatervet, külön egyeztetett a képviselőtestület több tagjával is, és az általuk elmondott javaslatokat vagy kifogásolt részeket átdolgozva, jobban konkretizálva a 2024. évet ismételten benyújtotta a képviselőtestület számára, bár az Oktatási és Kulturális Bizottság ülésén nem volt teljes körűen elfogadott a munkaterv. Most a képviselőtestület ülésen 12 igen szavazattal elfogadta a képviselőtestület. A közterületfelügyelők és a mezőrök munkáját is értékelte a testület a mai napon. A képviselőtestület megismerte a tavalyi évi beszámolót és elfogadta, ugyanígy a mezőőri tevékenységről szóló beszámolót is. A mezőrök jelen pillanatban közalkalmazotti besorolással végzik munkájukat, de a tevékenység irányítása ugyanúgy a hatósági osztályon keresztül történik, jellemzően külterületen végzik el a feladatot, külterületi ellenőrzéseket bonyolítanak. Adott esetben egyébként a két feladat olykor-olykor külön utasításban össze is kapcsolódik, főképp akkor, amikor illegális hulladék lerakással kapcsolatos felderítés történik. Fölmerült az ülésen, hogy éjszakai munkát végeznek-e, vagy éjszakai időszakban végeznek-e tevékenységet. A közterület felügyelet sokkal inkább előfordul, hogy külön munkáltatói döntés alapján túlmunka elrendeléssel mondjuk egy-egy adott célzott hatósági ellenőrzést elvégezzen. A mezőröknek van olyan időszak, elsődlegesen a nyári időszak, amikor a munkarendjük úgy van megszervezve, úgy van irányítva, hogy már a hajnali órákban kint legyenek a területeken, és a szokásos ellenőrzéseket el tudják végezni. Ismét téma volt a 4-es felnőtt házi orvosi körzet is, itt megállapodás is született.
Igen, gyakorlatilag letelt az az időszak, vagy letelik az az időszak, amikor dr. Bámer Julianna helyettesítése történt, addig, amíg a nyugdíjazása meg nem történik. Eddig dr. Kis Zsolt háziorvos helyettesítette, most viszont az EGYMI fogja átvállalni ezt a feladatot. Szerződésmódosítás tárgya az volt, hogy a feladatellátást a Törökszent Miklósi Egyesített Gyógyító Megelőző Intézet fogja ellátni, és ő fog gondoskodni a házi orvosok beosztásáról, vagy az ellátás elvégzéséről.